Képzeld csak el, hogy egy láthatatlan ellenség leselkedik rád. Ma olyan vírusokról fogok mesélni, amik az egész emberiségre veszélyt jelentenek. Kezdjük az ebola vírussal. Ez a gyilkos betegség 2014-ben került be a köztudatba, amikor Nyugat-Afrikában hatalmas járványt okozott. Az ebola vérzéses láz, ami nagyon súlyos belső és külső vérzéseket vált ki. Sajnos a fertőzöttek nagy százaléka nem éli túl. A következő a Marburg vírus. Ez is vérzéses lázat okoz, ráadásul az ebola közeli rokona. Először 1967-ben ütötte fel a fejét Németországban, és azóta is rendre felbukkan. A halálozási arány itt is nagyon magas, akár 88% is lehet. Most térjünk át a Zika vírusra. Bár ez nem annyira halálos, mint az előzőek, a Zika nagyon komoly születési rendellenességeket okozhat terhes nőknél. A legnagyobb járvány 2015-ben és 2016-ban volt, főleg Dél-Amerikát sújtva. A listán a következő a veszettség. Ez a vírus szinte minden esetben halálos, ha nem kapunk időben kezelést. Legtöbbször állati harapással terjed, és sajnos évente több mint 59 000 ember hal meg miatta világszerte. Végül, de nem utolsó sorban, ott van a HIV, ami az AIDS-et okozza. Az 1980-as évek óta több mint 32 millióan vesztették életüket a betegség miatt. Ma már ugyan vannak hatékony gyógyszerek a HIV kezelésére, de a vírus még mindig komoly veszélyt jelent. Ezek a vírusok jól mutatják, hogy mennyire törékeny az emberi élet. Vigyázzunk magunkra és egymásra is. Köszönöm, hogy velem tartottatok.